eljött az igazán nagy projektek ideje. Az elmúlt egy hónapot az N-dimenzióban töltöttem, mégpedig egyetlen céllal. Harmadjára is át szerettem volna alakítani az egészet. Harmadjára? Igen, már harmadik éve minden Let's Play világomban építek ide valamit, de ezúttal máshogyan akarom csinálni. Nem is szaporítanám tovább a szót, dobj egy lájkot a videóra, ha már várod, hogy láthasd, mit hoztam ki egy hónap építés során az N-ből. Kezdjük! Hogyan álljak neki egy ekkora feladatnak? A legjobb, amit tehetek, az az, hogy tisztára súrolom a palettát, ami ezúttal a hatalmas N-sziget lesz. De ez mégis mit jelent? Hát 9,5 óra unalmas, monoton obszidián oszlopbontást. Na de szerencsére nem voltam egyedül, velem volt ugyanis a hűséges jelzőfényem és a másfél stack vasblokkom, így néhány gyors klikikliki után hipersebességgel kezdtem bontani a sárkányüvegből álló monstrumokat. Ja. Trónok harcát néztem a bontás közben. De ahogyan a képernyőn is látjátok, a csákányom keményebb volt, mint ez az anyag. A végén pedig a kitartásunk és türelmünk meghozta gyümölcsét. Mégpedig egy tiszta N-sziget formájában. Ha megnézzük ezt a részt, akkor rögtön láthatjuk, hogy hát ez eléggé le van válva a szigettől. Nem? Azt hiszem, hogy megint itt az ideje bontani. Először túl lassú módszernek ítéltem meg a hatékonyság 5 és jelzőfény kombót. Aztán kitaláltam, hogy akár dinamittal is dolgozhatok, hogyha bírja a szívem. Elmentem hát homokot szedni a közeli szigetekre. Aztán afkoltam egy éjszakát a Creeper farmunknál, ahol meglepetésemre sok-sok dupla ládányi puskaport gyűjtöttem össze. Nem is rossz. Ekkor streamben nézői javaslatra 3 blokkonként kezdtem el lehelyezni a TNT-t. Szépen lassan, de biztosan haladtam a szigetünk közepe felé, amikor már nem bírtam tovább. Muszáj volt kipróbálnom a robbantást. Na, készen álltok? Mert én nem. Itt jön! Én nem hittem a szememnek. Kétségbe esetten rohangáltam fels alá, mielőtt újra a csákányomhoz nyúltam volna. Vissza az áskálódáshoz. Aztán elfogyott a türelmem, így robbantgatni kezdtem, újra, újra, meg újra. De végül a hűséges csákányom húzott ki a csávából, és ezért én hálás vagyok. Megint oda jutottam, hogy el kell döntsem, hogy hogyan tovább. Ideje összeszednünk az építőanyagot. Na, most ebben a világban fogom megtervezni az építményt. Mielőtt bárminek nekiállok, össze akarom szedni azokat a blokkokat, amiket használni fogok. A célom az N-ben való építéssel az, hogy egy új világot hozzak létre, ami furcsa, idegen. Szinte már alien-szerű, de mégis ismerős. Ezeket a színeket választottam a terénhez, szóval vissza a Let's Play világba. Hosszú-hosszú órák teltek el, sőt napok, amiket streameléssel töltöttem Twitchen, link a leírásban, amelyek alatt mindent is összeszedtünk. A mohával kezdtük, mert miért ne? Aztán gyorsan a gombablokkokra tértünk át. Ezt nagyon nehéz lett volna kiszedni a közeli sötét tögyerdőkből, és eléggé végesek is ezek az éghajlatok a környéken, szóval kiestem a föld alatt egy lyukat, ahol aztán szaporítani kezdtem a barna gombát. Nekem a kalapja kell, ezért jól járok. Hogyha a törzsire lenne szükségem, sokkal többet kellene termesztenem belőle. A biztonság kedvéért terrakottát is gyűjtök, mert lehet, hogy még kelleni fog. Elérkeztünk egy nagy fordulóponthoz. Jöhet az építés. De mit és hogyan? Amire eljutottam ide, én már pontosan tudtam, hogy mit szeretnék. Sokat gondolkodtam, hogy miben lehetne más ez az átalakítás, mint az eddigiek, és végül arra jutottam, hogy beleszövöm a világunk történetébe az endet. Kész a kör. Jó lett, nem? Már csak az a kérdés, hogy készen álltok-e az építésre? Nincs stufám. Na gyerünk! És akkor ez megvan. Tudjátok, ez egy kicsivel nagyobb lett, mint amivel először számoltam. A lényeg az volt, hogy elfedjem az oszlopoknak a csonkjait. De most, hogy belegondolok, lehet, hogy felépítem őket a tányér aljáig. Mit szóltok? Ez így nem is rossz. Logikus. Biztosan láttátok már, hogy a közepén van egy nagy szimpla kőpacsa. Ide nem igazán akartam anyagot pazarolni, hiszen a terén, azaz a hegy, az pontosan ide fog majd ráilleszkedni. És hogyha már szóba hoztam, íme, itt van ez a rengeteg anyag, amivel dolgozni fogunk.
biztosan nem lesz elég. Egy jó tanács mindenkinek. Hogyha az endben építetek, akkor ne hagyjátok a szigeten kívül a spawn helyen a shulker boxokat, mert amint elmentek az endből, majd visszatértek, diszponolnak. Erre figyeljetek oda. Én ezt sajnos a fájdalmas úton módon tanultam meg még a 12. epizódban. Ja, na de jobban teszem, hogyha dumálás helyett folytatom a munkát. Még le kell fednem ezt az egész helyet üveggel, aztán nekiugrok a hegyeknek. Tartsatok velem! Gyerünk, gyerünk, akkor most üvegezzünk. Ahogyan látjátok, temérdek stack üveg kellett a kőblokkok elfedéséhez, de így legalább adtunk egy érdekes effektet az alapkorongunknak, amire a hegy kerül majd. Közben imádom, ahogyan az endermenek így körbe-körbe járnak, mint hogyha teljesen ellentének veszve. Át tudom érezni. És akkor ugyanezen levegővétellel elkezdem a hegyet is. Valamiért azt hittem, hogy ez gyerekjáték lesz. Elhitettem magammal, hogy rengeteg időm van a projektre, és hogy nincsen, ami megállítson. Aztán kapásból az első óra után úgy éreztem, hogy soha nem készülök el. Mint látjátok, nem adtam fel. Szépen pakolgattam a blokkjaimat, az összeszedett vályogot, az abba kevert barna gombát, rá a fenyődeszkát, meg a homokkövet. A homokkövek egyébként a zöld, befüvesedett, mohásított részeket, mezőket szegélyzik majd. Nyilván tervem van a terénnel is, nem csak egymagában fog itt állni üresen. Egy koncepcióm is van rá, mint minden más ebben a világban. Az új nézőkkel igazságtalan lenne most így rohanva a timelapse közben megosztani a világunk történetét, de hogyha újak vagytok, tudnotok kell, hogy ebben a sorozatban nem csupán végigjátszuk a Minecraftot, hanem egy történetet mesélünk el az epizódokkal. Ha kíváncsiak vagytok erre, hagyok egy lejátszási listát a leírásban, benne az összes résszel. Tehát a koncepciónk. Azt kifejtem mindenképpen a timelapse után. Most viszont vessünk egy pillantást a képernyőre. Egészen jól haladok, és közben még a trónok harcát is folytattam, amit végre sikerült majdnem teljesen befejezni. Biztos vagyok abban, hogy amire ezt a videót látjátok, már az utolsó epizódját is megnéztem. Az egyik leghasznosabb dolog, amivel találkoztam, az az Enderman No Grief Data Pack, amit most is használok. Megakadályozza, hogy az endermenek felszedjék a mohát, és lerakják máshová. Legutóbb is nagyon hasznos volt, most is sokat segít. A végső simítások következnek. Itt véglegesítem a formákat, fejezem be a terént magát, aztán jöhetnek is a lebegő szigetek, és igen, ebből most még kevés van, de hamarosan adok még hozzá párat a hegyünkhöz. Na, mit szóltok? És puff, már itt is vagyok. Látható mögöttem az építmény, ami óriási. Még akkor is, hogyha most éppen nem tűnik annak. Nézzetek csak rá a távolból. Íme, így fest. Itt vannak a kis lebegő szigetek is, amiket ígértem, láncra kötve, csak hogy el ne tudjanak repülni. Viszont, hogyha itt körbe megyek, akkor láthatjátok az egészet egyben, nagyban. Tele van minike kis lebegő szigetekkel, amikkel eltakartam, ugye, az obszidián oszlopoknak a tetején lévő bedrockokat. Azokat most nem szedtem ki, itt még van egy-kettő, ahová kell tennem, ezt még nem csináltam meg, de mindenképpen megfogom, viszont íme, így néz ki. Na most igen, lehetséges, hogy így nem látszik még rajta az alapkoncepció, amit kitaláltam, meg az sem, hogy valójában mennyire hatalmas. Megmutatom nektek, hogyha ide jövök mellé, akkor egy kicsit talán jobban látszik, de szerintem a legjobban akkor észrevehető, hogyha bejövök ide. Bizony, ugye ez kívülről annyira nem látszik. Hello Mr. Végember! Akármennyire itt szeretem nézegetni, hogy milyen hatalmas ez a kolosszus, igen, be kell zárnom. Nem tervezem nyitva hagyni, ugyanis nem ez a lényeg, hanem az, hogy mi van itt kívül, valamint mi lesz még. Ígértem nektek, hogy elmondom a helynek a koncepcióját. Noha még nincsen kész, rengeteget fogunk rajta dolgozni, még kerülnek rá építmények, fák és minden csodás, mégis úgy érzem, hogy itt az ideje, hogy beavassalak titeket. Ez a csodás sziget nem más, mint egy hatalmas nagy darab a dzsungelből, ami beszakadt ebbe a dimenzióba. A régebbi nézőim emlékezhetnek rá, hogy a Stronghold az a dzsungelben található. Ott található maga a portál is. És a történetünk szerint egy darab beszakadt ide ebbe a dimenzióba még nagyon-nagyon régen. Azonban, hogyha szeretnétek látni, hogy végül mi kerül ide erre a hatalmas nagy terénre, akkor maradjatok velem a videónak a végéig. Most viszont más küldetésünk van, valami nagyon fontos. Alig várom, hogy befejezzük ezt a helyet, de a másik fontos dolog az,
az nem ebben a világban található. Van ugyanis nekünk egy csomó-csomó küldetésünk, amit még nem fejeztünk be, és ez számomra nagyon fontos. A mai nap mindegyiket meg akarom csinálni, ami itt a térkép ikon alatt van. Kezdjük is rögtön az összes ellenséges mobnak a levadászásával. Ehhez azonban kelleni fog majd egy kart, amit már talán észrevettetek, sajnos az építés közben elhagytam, kidobtam és nem vettem észre, szóval diszponolt. Szerencsére 24. epizódban már nem vagyunk szegények, mint a templom egerei. Úgyhogy könnyedén csinálhatunk magunknak egy kardot. Akár Netherite-ból is, hogyha azt akarjuk. Tehetünk rá fantasztikusabbnál fantasztikusabb varázslatokat. És hogy honnan? Természetesen a kedvenc falvunkból, Céklápiából. És akkor ez a kettő Sharpness 4 ez összemegy, valamint ez még így idejön, és akkor jöhet még egy Unbreaking is. Kész is a tökéletes gyilkoló masina. És akkor most jöhet az öldöklés, már csak össze kell szednem, hogy pontosan mik is azok a mobok, amiket nem öltem meg. Öltem már sárkányt, öltem már Withert. A Wardent szerencsére nem kell megölni ehhez az achievementhez. Akkor mégis mi az, amit kihagytam? Pontosan tudom. Hogyha az emlékeim nem csalnak, akkor nincsen már másra szükségem, mint egy havas csontvázra, akkor egy huskra, azaz sivatagi zombira és egy jeges medvére. Sivatag, ami azt jelenti, hogy lesz sivatagi zombi is. Lessük meg. Hopp, egy husk, és hopp, egy jeges medve. Bogy, még egy csontvázat is találtam, nevezzük mondjuk, nem tudom, Benőnek. Benőke szépen beláll ebbe a hóba, elkezd reszketni, mint látjátok, Benőke jeges csontvázzá változott, és most szépen megöljük. Lássuk, hogy a háromból mennyit öltünk meg. Ahogy ez a. Oké, rájöttem, tudom már, hogy mi az a két mob, ami hiányzik. Ameddig őket megtalálom, addig hadd tegyem fel gyorsan a résznek a találós kérdését. Oké, késő van már a videóban, de hát ideig elcsúszott. Jöjjön a találós kérdés. Hangja édes, messze száll. Nem drágább, egy gyémántnál. Beleteszed, megforgatod. Dalát már is hallgathatod. Mi az? A helyes megfejtő közül a következő videóban választok majd valakit. Az előzőnek a sztár megfejtője azonban az Dork volt. Köszönöm szépen a válaszodat. A bányapókot már megöltem, most jön a Zoglin. És meg is vagyunk. Na de van itt még éppen elég küldetés, ahonnan ez jött. Például most ezt szeretném megcsinálni. Ehhez azonban szükségem lesz egy falusira, hát innen. Ja, mit nem mondjak, túlműködött a szaporítónk. Oké, akkor őt most majd szépen csónakba tesszük, hát valahogyan. És már viszem is. Na most ehhez a küldetéshez az szükséges, hogy őt felvigyük egészen az építési határig. Na hát ezt most máshogyan fogom megtenni, mint az előző Let's Play-ben. Nevezetesen előzőleg azt csináltam, hogy felépítettem egy sín rendszert egészen az építési határig. Az teljesen felesleges volt, most egy vízoszloppal fogom megoldani. És akkor itt is vagyok a 319. blokkon, tökéletes. Na hát itt akkor most leeresztek szépen egy vödör vizet, és megvárom, ameddig lemegy egészen az aljáig. Viszont ehhez a módszerhez rengeteg hínár is kelleni fog, úgyhogy eljöttem ide az óceán építményünkhöz. De régen jártam már itt. Oké, ezeket gyorsan kiszedem. Haj, mennyi van. Most pedig jön az a rész, hogy ezekkel így felépítek teljesen a tetejére. És az utolsó, kész van. Gondoltam, hogy így fog egyébként kinézni, nagyon-nagyon kaotikus, ezért a víz fölé csináltam. Viszont a legjobb az egészben, hogy már nincs is szükségem másra, csak egy Soul Sandre, mondjuk így ide. És működik, ez az. És akkor már csak őt kell oda felszenvedjem, ez az, menj, menj, ez az. Pontosan, juhú. Én is ennyire örülök, hogy ugrálni tudnék. De akkor íme tessék, most szépen vedd fel a munkát, úgy addig kell kiütnöm, ameddig nem ad mondjuk papírt. Ugyanis azt hoztam. Király, és akkor ezzel meg is vagyunk, szuper. Ez egy eléggé nehéz küldetés volt. Na, de most menjél le szépen, úgy, menjél. Én meg szépen bontogatok. A következő ilyen nagy banzájhoz pedig éppen egy csontvázra van szükségem, úgyhogy nagyon örülök neki, hogy éjszaka van. Most ugyanis le kell lőnöm őket 50 blokkról. Hát legalábbis ez a feladat. Kíváncsi vagyok, hogy hogy fog majd sikerülni. Nem tudom, hogy pontosan mekkora az az 50 blokk, de akkor ezek szerint ennél nagyobb. Esetleg az már lehet 50 blokkra? Hát ez hihetetlen. Au! Hey! Oké, akkor majd most talán ő létszi. Ez az! Meg is van! Király! Nagyon szuper. Elvileg még soha nem lőttem számszeréjjal, pedig az is küldetés. Ráadásul pillager-t kell lőnöm vele, ami különösen jól fog majd esni. Ehhez már csak egy outpostot kellene találnom, ami valahol erre felé található. Ó, ott kiszúrtam egyet. Na, hát hello. Bocsánat, de téged kell, megöljelek. Ne haragudj, te vagy a kiválasztott. Oké.
Vármegyek is. Azonban gyorsan meg is ünnepeljük a kemény munkánkat egy kis zenével, hiszen ez is egy küldetés. Let's go! Ha, ez egyszerű volt. Viszont ez azt jelenti, hogy nincsen már nagyon más hátra, csak 2 darab küldetés a mai napra, amit az építés után teljesíteni is fogunk. Már hiányzik a blokkpakolgatás. Remélem nektek is, hiszen ez mégiscsak egy Minecraft építéssel foglalkozó csatorna. Na de, 1 méter x 1 méteres kockákat a kézbe? Let's go! Mint ígértem is, az üres terén nem marad pucéron. Kerül rá valami. Valami, aminek jelentése van a világunk történetének szempontjából. Most kapaszkodjatok meg. Mielőtt a karakterem ide költözött volna a legelső epizódban, sőt még sokkal-sokkal azelőtt, hogy a boszorkányok elátkozták volna a végtelen földet, azon 7 királyság állott, amelyek közül 6 képes volt a többiekkel együtt harmóniában élni. A 6 békés királyság igyekezett bevonni a 7-et a szövetségbe, ám az hajthatatlan volt. Önző módon csak a saját határain belül zajlódó ügyeket tartott a szem előtt. Mindenki mást kívülállónak és idegennek gondolt. A 7. királyságban háború zajlott, amelyről egyelőre a karakterem nem sokat tud. Az viszont biztos, hogy a háború végével nem ért véget a szenvedés. Ekkor került az átok a végtelen földre, és ez nem csak a 7. királyságot érintette, mind a 7-et károsította, amely a kontinensen volt található. Ez a végzetes, az élet minden szegletét megváltoztató esemény volt az, ami kiirtotta a varázslatot a földről. Emiatt tűntek el az álomrózsák, emiatt tizedelődött meg az itt élők száma. Hogy miért szórták a boszorkányok az átkot, azt egyelőre nem tudja a karakterem. Azt viszont megtudta egy az N-dimenzióban talált feljegyzésből, hogy a káosz közepette mind a 7 királyság nemesei erre a helyre menekültek, s egyességük zálogaként 7 tornyot húztak fel itt. Teltek múltak az évek, sült, az emberöltők. Az ide menekültek egy része pedig visszament az elátkozott földre szerencsét próbálni. A másik fele pedig, hát, itt maradt a biztonságban. Ám ők hamarosan borzalmas változásokon mentek keresztül az idegen környezet miatt. Először az ételeik váltak torzzá, majd később ők maguk is. Wow, mi minden volt ebben a feljegyzésben. Na de ezután lessünk rá a képernyőre. A tornyok elkészültek, ám egyelőre nem elég dzsungeles a környezetünk, úgyhogy gondoltam, hogy felhúzok pár fát ide. Először a törzsüket építettem meg. Itt különböző formákat, ágalakzatokat használtam, hogy változatosabbak legyenek az organikus fáink. Van itt sima dzsungelfa, pálmafa, stb. Imádom. Majd jöhetnek a levelek. Hú, hát nem túlzok, hogyha azt mondom, hogy az építésnek ez volt az egyik legnehezebb része. Minden levelet egyesével kellett lerakni úgy, hogy az jól nézzen ki. Persze sokat segített az, hogy egy lapos világban előre megterveztem a modelleket, de ettől függetlenül még meg kellett építeni őket itt túlélőben. Mindenképpen szerettem volna pár színes virágot ide, és az orchidea volt az, ami a legjobban tetszett. Persze áldozhattam volna még időt páfrányokra, kisebb bokrokra, de már így zsúfolt volt a terén, higgyetek nekem. Ezután jöhetett egyfajta végső mozzanatként a csontporozás, aminek segítségével a tájon megjelentek a kisebb részletek. Így bujjábbnak tűnik ez a dimbes dombos hegyes rész. Majdnem egy teljes hónap után lezártnak tekintem ezt a projektet. Kész vagyok! És akkor végül minden feltöltve. Imádom a endinget. Na de, ezt nézzétek meg. Elkészültünk, srácok, ezzel a hatalmas, nagy dzsungelrésszel. Tele van fákkal, itt vannak a tornyok, mindegyik áll és magasodik a táj fölé. És egyszerűen hihetetlen érzés ideállni, és látni ezt a buja tájat tele az építményekkel, a virágokkal és a növényekkel. Fantasztikus, hogy sikerült ezt befejezni. Mármint őszintén, komolyan azt hittem, hogy soha nem lesz már vége. Nagyon szeretek építeni, de ez az egy hónap, ez kegyetlenül hosszú volt. Na de persze nem azért volt annyira hosszú, mert megállás nélkül építettem, nagyon-nagyon sok mostanában a dolgom, ezért van egy kicsikét kevesebb videó is. Viszont akkor térjünk vissza ide, erre a tájra, imádok ide leszállni, imádok itt sétálgatni, és igazából nincsen olyan pontja ennek a szigetnek, ahová gyalog ne lehetne eljutni, próbáltam úgy megcsinálni, hogy körbejárható és élvezhető legyen az egész. Vessünk rá még egy utolsó, áttekintő pillantást, mielőtt visszamegyek a saját dimenziómba. Már nagyon hiányzik, ráadásul rengeteg dolgunk van még ott, úgyhogy gyerünk. Ja, és hogyha tetszik az, amit csináltunk, akkor mindenképpen dobjatok egy lájkot. Egyértelmű. Nagyon szépen köszönöm. Ha pedig azt szeretnétek, hogy a belső részével is kezdjek valamit, akkor mindenképpen írjatok ötleteket, tippeket kommentben, meg azt, hogy szeretnétek egyáltalán látni, aztán akkor a következő részek egyikében még visszatérek ide. Na de, ugrás a portálba. Van még az a két utolsó achievementünk, amit meg akarok majd csinálni, és az egyik az nem más, mint hogy le kell
kell lőni egyszerre 2 darab fantomot. Na hát ez így eléggé nehéz lesz, viszont az utóbbi néhány napban nem aludtam, úgyhogy így van, itt is vannak. Rendben van, egy kicsikét többre lenne nekem szükségem, hogy leszállok valahova, hogy ide tudjanak jönni könnyedén, és akkor itt meg tudjuk ezt csinálni. Itt van néhány mob, őket el kell innen távolítani. Nem, ha, zombi falusi. Na de most akkor valahogyan ide kellene nagyjából csalnunk, és meg kellene érnünk, hogy beleszálljon ebbe. Lehetséges, hogy egy blokkal magasabbra kellene raknom ezt az egészet, és akkor talán úgy arra, ez az, oké, megvan az első, ez nagyon-nagyon szuper, de nekem kellene még egy, úgyhogy őt gyorsan így ide bezárom. Már csak azért persze, hogyha nappalodik, akkor ne égjen el, az nem lenne túl jó. Oké, addig megküzdök itt a mobokkal, mert nem hagynak békén. A lényeg az, hogy szabad ég alatt legyek, és ne legyen fölöttem közvetlenül blokk. Akkor tudnak szabadon spónolni. Itt is vannak. Oké, egyből hárman. Gyertek csak. Ne. Au. Ez az, gyere. És meg is van a második. Yes. Pont időben, ugyanis reggeledik. Na hát a többinek takarodó, nekem csak ez a kettő kell. Na most már csak bele kell őket tennem egy kis dobozba, hogy ne tudjanak elrepülni, hogyha esetleg véletlenül nem sikerülne majd a kis kísérlet. Ahogy amit semmiképpen ne felejtsetek el, az nem más, mint egy piercinges számszer így. Azt hiszem, hogy nekem szintekkel nem lesz problémám, nem lesz belőlük hiány. És akkor leencsántoltam, meg is van a piercing 4. Már jövök is, itt is vagyok. Fúj, ez a doboz de undorító itt. Elvileg nincsen már más dolgunk, mint lejönni ide és egy szintre kerülni velük. Ezek után valahogyan éppen ahogyan jól esik, bekerülünk alájuk és megnyomjuk az F3B-t. Na most ezt nektek nem muszáj, ha nem szeretnétek, én szeretném látni a hitboxukat, és meg kell ütnünk mindegyiket 2 fejszével, valamint 1-1 kézzel. Ehhez egy enchantolatlan gyémánt baltak el, szóval még egyszer, megütöm őt 1-szer, megütöm őt 2-szer, és egyszer kézzel. Ugyanezt a hátsóval is 1-2 és kézzel a 3. Majd jöhet a számszeré. Felhúzzuk, legugolunk és ránézünk a csónaknak a közepére, majd szépen belelövünk és ezzel meg is van. Egyszerű, de nagyszerű. Imádom ezt a módszert. És hogyha már klafa megoldások. Mutatok nektek egy módszert, amivel könnyedén megszerezhető a Bullseye Achievement. Nincs más dolgotok, mint találni egy helyet, ahol van 30 egyenes blokk, de akár ti magatok is megcsinálhatjátok ezt a sávot, és akkor utána. Ezekre a cuccokra lesz szükségetek itt a felső sorban. Letesszük szépen a céltáblát mondjuk ide, és akkor így mögötte elépítünk. Ezután pedig rájöhet mondjuk ide, ez a csapóajtó, és kiépítünk egyet, így ide. Mindjárt elmondom, hogy ez mire fog kelleni. Csak előbb tegyetek meg annyit, hogy ettől a táblától elépítetek 30 darab blokkot. És akkor így a 31-re jöhet egy gomb. Valamint ne felejtsétek el helyenként kicserélni a redstone port repeaterre. Így né. És akkor elvileg így kell, hogy kinézzen a szerkezetünk. Most pedig felmegyünk oda arra a lépcsőre, amit mondtam, és felállunk szépen erre a blokkra. Nos, itt van a redstone, mi pedig ide felállunk. Igazából ez bármelyik fajta csapóajtóval működik, viszont a tölgynek van közepe, ami számunkra nagyon nagy előny. Most pedig egy párszor bele kell lőnünk, hát ebbe a már említett közepébe, mondjuk egy olyan 10 alkalommal. Aztán elrepülünk oda a gombig, amit ide letettünk, és élvezzük a munkánknak a gyümölcsét. Meg is van, készen vagyunk, srácok! Megvan az összes ez alatt a térkép ikon alatt, ezt nézzétek meg! Király! És noha a technikai résszel meg vagyunk mára, mostanában van valami, ami engem aggodalommal tölt el. A világunk egy nagyon fontos karakterére mostanában rá sem néztük, ki tudja, hogy miben sántik el. Ha esetleg valaki nem tudná, a Frogidgerről beszélek. Hogy mégis ki az a Frogidger? Hűha! Hát nem csodálkoznék, hogyha már elfelejtettétek volna. De hogyha újak vagytok, röviden annyi, hogy ő egy gonosz valaki, aki ebben a kastélyban él. Ideje meglesni, hogy miben sántikált mostanában. Oké, ahogyan elnézem, nincs itt sem boszorkány, sem pedig macska képében. Ez jó hír. Nagyjából semmi változást nem látok kivéve ezt az üstöt itt. Mégis mi a fene lehet ez? Nem tudom, hogy mi ez a lőgy, de nagyon furcsa, és mégis miért van portál hangja? Fogalmam sincs, hogy miért van itt, és hogy mégis milyen célokat szolgál. Esetleg nektek van valami ötletetek? Hogyha igen, akkor mindenképpen írjátok meg, de most ideje hazamennem. Ezzel az üsdologgal még foglalkozni fogok mindenképpen. De most a régi szép idő kedvéért visszatértem ide a kezdőházunkhoz. Itt fogom megírni a mai napnak a feljegyzését. Lássuk is meg. 24. Az elveszett feljegyzések.
Az N-dimenzió tel is tele van rejtélyekkel. A mai nap egy olyan elrejtett kötetet találtam ott, amely elmagyarázta, hogy miként tűnt el a világból a varázslat, és hogy az itt élő emberek mihez kezdtek a változás után. Az N-portálunkba beszakadt dzsungel darabon 7 torony áll, amely a 7 régi királyságot jelképzi. Van valami, ami azonban nem tiszta. Mégis miért átkozták el a boszorkányok ezt a világot? Miért ítélték saját magukat 1000 éves varázstalanságra? Mi történt? Ezt csak akkor fogom megtudni, ha rájövök, miben mesterkedik a Frogger, és hogy hová tűnt. Egy óriási üstöt is találtam a kastélya mellett, szerintem abban rejlenek a válaszok. Valóban így gondolom, srácok. Viszont szeretném megköszönni a figyelmet a mai napra. Nagyon-nagyon szépen köszönöm, hogy velem tartottatok, jó lesik. Remélem, hogy élveztétek ezt az utazást, kalandot. Hogyha igen, mindenképpen dobjatok egy lájkot erre a videóra, valamint iratkozzatok fel, hogyha még nem tettétek. Hamarosan újra találkozunk, addig is ne felejtjétek el, a te a bizony, mindenre jó. Na hellóka, sziasztok, pápá!